az Üveghegyen még innen. Volt egyszer egy nagy gazda ember. Olyan takaros háza volt, hogy a faluban még a bíróurak se volt olyan. Hosszú ház, végig tornácosan, szép fehérre meszelve állandóan, míg mindenkinek szalmatetős szegény kis viskója volt, az övén már bádogozás volt, csak úgy szikrázott a napsütés. Ez olyan ember volt, barátom, ez a gazdálkodáshoz nagyon értett. Jöttek is tőle tanácsot kérni mindenfelül, 7 faluval arrébről megkeresték, hogy szántsak, hogy vessek, mikor arassak. Ő mindennek tudta a rendjét, nem fukarkodott vele, mindenkinek mondta a jó tanácsot. Olyan becsületje volt, barátom, az emberek között, a bírónak nem volt, komolyan mondom, olyan. Ennek mindig füstölt egy kéménye, mert a konyhán valami szakácsné örökké kellett főzzön a sok vendégnek. Győzte is ezt fizetni a szakácsnét, a vendégeket, és az emberek, hogyha sikerült, jó gazdálkodtak, mindig hoztak neki ajándékot, kóstolót, veteményt, amit kellett. Szépen gyarapodott, komoly gazda ember lett, egy megbecsült valaki. Volt neki egy fia is, az se volt egy olyan ügyetlen legény, nem volt éppen nagyon okos se, egy olyan tiszta, átlagos gyerek volt. Na, amikor eljött az idő, hogy ennek a bajsza kiserked, meg olyan emberforma lett, keresett neki egy ügyes, szép és okos feleséget, összeházasította őket, olyan lakodalom volt, barátom, mindenki oda jár, grófok, hercegek, válogatott cigánylegények, 9 cigány, 9 éjjel muzsikált azon a lakodalom. Érted-e, barát? Na, de eltelt az idő az öreg felett is. Na, egyik nap érzi, hogy mindjárt jut a végórája. Tudod még, olyan tréfás ember volt, az emberek vinnyogva röhögtek minden poénján, csapkodták a térdüket, amikor hallgatták, még ha okosat mondott is, azt is így fordította. Na, érzi, hogy jut a végórája, hívja a fiát, azt mondja, édes fiam, nekem mindjárt ki kell múljak ebből a világból. 2 dolgot meghagyok neked. Itt ráthagyom az egész vagyonomat, de ha te valahogy Koldusbotra jutnál, amit én nem hiszek, nézd meg, hogy kiporcióztalak, ez tiszta embersége. Ha Koldusbotra jutnál, az eke szarvát ne szégyeljed megfogni, amit az elején kezdesz, a végén fejezzed be. Jó-e? Jó. És a másik azt mondja, van nekem ez a jó kupám, még a déd nagyapám hagyta rám. Jó fakupa. Ennek, édes fiam, mindig csak erről a felíről igyál. Jó? Jó. De miért, édesapa? Azért, drága fiam, mert ha innen fognál inni, így, az egészet magadra önted. Azzal egyet mosolygott még az öreg, s kilehelte a lelki. Na, barátom, a fiú ott beleült a jóba. Hatalmas ház, gazdaság, istálóban jószágok, ne tudd meg, szolgák, béresek. Volt neki pénze elég, s voltak a haverjai. Na, barátom, kezdte meghívogatni őket egyszer, másszor. És amit az apja mondott, ezt én soha el nem felejtette, annak a pohárnak mindig erről a feléről ivott, de nem keveset.
finomdánom, barátom, el se hiszed meddig. Mondják, hogy minden csoda 3 napig tart, de akkora vagyon maradt rá. 3 évig éltek így. Egyik napról a másikra jöttek a haverek. Ettek, ittak, mulottak, zenészeket fogadtak, mentek egyik faluból a másikra kocsival. Hű, barátom, ott egy életet vittek. Egész addig, amíg reggel fölkel ez a gyerek, kezd nézelődni a házba, hívja megint a havereket, megy a pincébe, barátom, egyik hordó, másik hordó, nyitogatja, mind üres. Na nem baj, harap valami reggelit, gondolja, megy ki a kamrába, nézi, ott volt a sok rúd régen. Mi az, hogy több nap, mint kolbász, ilyen nála nem volt. Úgy álltak a kolbászok, tápsővel nézte a végig, nem penészedik-e a bőr rajta. Na, megy ki a kamrába, barátom, csak a madzagok a kampon. Ha nem baj, majd az asszony valami kenyeret süt, megy át a honbárba. Tudod, mit lát a honbárba, barátom? Állnak ott az egerek, kötözik be a hátizsákjukat, vándorolnak ki. Semmi, egy darab búza nem volt, egyiknek se az alján. És akkor leült ott éplen. Gondolta, hogy egy kis tüzet tesz, mert már őszült az idő, kezdett hűvös lenni. Barátom, ott tűzifa, egy darab sem. Kezdett végignézni azon a gazdaságot. Kiment, megnézte a házat. Hé, az a szép bádogos tető. Tiszta rozsda, itt-ott lyukas, csepegett az eresz. Málott a vakolat ilyen tenyérnyi darabokba. Tiszta egy síralom volt. Magán is, barátom, olyan rongyos, szakad, zsíros, koszos gúnyába volt, akkora s annyi lyuk volt rajta, hogy abban egy macska, egy egeret egy hétig vidáman elkergetett volna. Meg nem tudta volna fogni. És még hall egyszer valami bőgést az istállóból, kimegy, nézi, hát egy tehenkéje még van. Annak valami szénát ott összekaporászott, alig volt egy marokra való. Megy be a házba nagy búsan, odaül az asztal mellé, fogja a fejét, és kezd ott zokogni.
Egyszer csak eszébe jut, mit mondott neki az apja. Azt mondja, te fiam, ha egyszer kódusbotra jutsz, az ekeszarvát ne szégyeld meg fog. Gondolt egyet, megemberelte magát, kikötötte az istából a tehenet, az istálóból, kihajtotta a vásárra, barátom vett egy rossz ekét, vett egy kicsi darab földet, egész kicsit, vett valami gabonát, hogy vessen, kiment, neki fogott szántani. Szántott, vetett, megvárta a telet, megvárta a tavaszt, nézte a vetést, sarjat szépen, bizakodtak a feleségével. Eljött a nyár, jó nyaruk volt, eső is volt elég, nap is volt elég. Aranysárgára érett a gabona. Fújdogált a nyári szellő. Kiment emberünk a vetéshez, megcirógatta az aranyló bársonyos kalászokat, fogta a kaszán, megpendítette, azt mondta, így eljött az aratás ideje. Hajtás, daloljuk szép magyar hazánkról, kik mingon bölcsön, kik nevelt anyán, zengen dalunk a széles rónaságról, mely a bőség kincsét önterel. Miénke föld, erdőmező, kalász a virág a nékünk terem. Hajtás, daloljuk szép magyar hazánkról, s az ének szálljon földön és hegyen. Miénke föld, erdőmező, kalász a virág a nékünk terem. Hajtás, daloljuk szép magyar hazánkról, s az ének szálljon földön és hegyen. És csak vágta a rendet, hullott mögötte a kalász, hatalmas kévék. Egyszer barátom hátrafordult, törölgeti a verejtékes homlokát, hogy megnézze, hogy mit intézett eddig. Egy jó megtermett ótvaros varjú, száldogál mögötte a vetésbe, csipegeti a gabonát. De nem ám úgy, mint egy kis verény, marokra. Így egy kolász, lehúzta a csőrivet, úgy a másik. Nem nézte egy szempillantás, már két marokkal megeres. Na úgy megmérgelődött a szegény ember, azt mondja, itt pusztítja a vetés meg az arata. Megfogott egy göröngyöt, jól meghajította a varjút. Hát a varjú, az fölreppent, volt a szántóföld szélén egy fekete kő, annak a tetejére ráült, nem ült ott egy szempillantás. Már amikor visszafordult az ember, ott állt mögötte és megint csipegetett a vetés. Egyszer odafordul az ember, és elkezd vele torkaszokat távolítani, azt mondja, te rusnyomoda! Te mit gondolsz magadról? Hogy én itt dolgozok, te meg csak úgy megeszed a termést? Ekkor azt mondja neki a varjú emberi nyelven. Figyelj! A kalászt felcsipegetem, a vegyemet teleszedem, téged a nyomorba döntelek, és rajtad csak pacak. Na, elbúsult a szegény ember. Hiába haigálja ő ezt a varjút. El nem találja. Milyen szemtelen egy madár. Nem volt mit tenni. Aratott tovább, ahogy bírta, gyűjtötte, vitte haza a termést. Na de nagy híja volt. Otthon szomorkodik, búsul az asztalnál, jön a felesége, azt kérdezi, hogy miért ilyen szomorú. Hát mondja, hogy járt ezzel a varjúval. Mindig a nyomába jár, kikireppen arra a kőre, ha haigálja.
Soha nem lehet eltalálni. Azt mondja erre az asszony, aki egy ilyen fineszes valaki volt. Figyelj ide! Itt van ez a szulok. Megolvasztjuk. Holnap reggel ráöntöd a kőre, arra a feketére. Varjú nem fogja észrevenni. Amikor rászáll, beleragad, ott egy jó húsánggal agyon csépelheted. Na ez nem hülyeség. Fogta, megolvasztotta a szurkot másnap hajnalba, kiment a vetés szélére, ráöntötte arra a nagy fekete kőre, fogott neki kaszálni. Kaszálgat, egyszer érkezik a varjú. Kezdi csipegetni ott a vetést, fogja az ember, meghajítja egy kővel. A varjú kiszállt a fekete kőre, és barátom, tényleg beleragadt. Hiába csapkodott ott a szárnyaival, csak hullott a tolla, elrepülni nem tudott. Na, az emberünk szép nyugodtan kiballagott ott az útszélére, vette a kis bicskáját, vágott egy olyan, hát ilyen alkalvastagságú akácfahúságot. Elindult a varjú fele, tettleges mozdulatokkal. Most ő leszáll. Ahogy így emeli meg azt a karót, egyszer azt mondja megint a varjú emberi nyelven, állj meg te ember! Ha engem agyonversz, otthon az éhes fiókáim megátkoznak, akkor abból neked nagy bajod lehet. De, ha nem ütsz agyon, nem üss már agyon. Na, akkor én megígérem, hogy többet a földednek a közelébe nem jövök, és még meg is hálálom. Hát ugyan mit tudnál te meghálálni nekem, te nyomvad kis varjú, mondta az ember már akkor ilyen önbizalommal. Mondja, ne törődj, csak engedj el, fiókáim vannak ott. Na hát egy jó szívű valaki volt azért az ember. Kiszedte a varjút a szurokból, elengedte, a varjú odaült egy közeli fára, azt onnan azt mondja, hogy hallod-e te ember? Itt adok egy tollat a szárnyamból. Ezt a tollat jól tedd el, ha egyszer nagyon nagy szükséged van. Úgy hozza az élet, hogy még nagyobb koldusbotra jutnál, mint most, akkor csak dob fel ezt a tollat a levegőbe, és kövessed. Hát hitte is az ember, nem is. Beszúrta a mellény zsebébe a varjú tollát, aratott tovább. Igen, jó esztendejük volt. Volt gabona, még egy kicsi pénz is került. Éltek, ahogy lehetett. Hanem egyszer olyan asszályos év következett, semmi eső nem esett. A földön olyan repedések voltak, hogyha nem léptél óvatosan egy este, nem láttad, akkor eltűntél örökre. Olyan szárazságú, ilyen árkok voltak minden. Gondolhatod, mi volt a terméssel? Hát a búza ki se hajtott. Na búsult szegény ember, azt mondja, immáron mit élők legyünk. Azt mondja egyszer a felesége, hallod-e? Emlékszel-e arra a varjútorra, amit elzártunk a vasládába? Azt mondta a varjú, keresd meg őt, hogyha valami nagy szükséged van. Na, hitte is, nem is az ember, azt mondja, tegyünk egy próbát. Fogta a varjútollat, földobta a levegőbe, és az ott megállt. És elindult a levegőjégen keresztül a varjútól, az ember meg ment utána. Ment barátom 7 nap, 7 éjjel. Elkoptatott 7 bocskót, elnyűjt 7 bivajbőrt palástól, ment tetejen is hegyeken, végen is tengerek mellett, ment mendegét, egyszer csak elért egy hatalmas várhoz. Ott a vár ajtajába, barátom, 2 hatalmas kutya állt az útján. Azt kérdezték, te merre mész te, fehérfogú, fekete szemű emberfia? Én csak a tollat követem. Tudják, félrehúzottak, azt mondták, na akkor eredj. Bement 7 ajtón keresztül, ott várt rá egy sárkány. Azt mondja, te merre jössz, merre mész te? Fehérfogú, fekete szemű emberfia. Nem mondott semmit, csak rámutatott a tollra. Én csak a tollat követem. Na a sárkány is félreállott.
Újabb ajtón át bement, és egy nagyon nagy tölgyfakaput betaszított. Barátom egy trónterembe, egy cifrán faragott trón tetején ott ült a varjú. Azt mondja, hát te, szegény ember, eljöttél-e hozzám? Lehajtotta a fejét a szegény ember, azt mondja, eljöttem varjukoma, mert olyan szükségünk van otthon, olyan asszályos esztendő volt, olyan repedések vannak a földön, hogyha nem figyelsz oda, egy este mész oda, eltűnsz örökre. Nincs semmi búzánk, nincs semmi pénzünk, éhen vagyunk a feleségemmel, segíts meg, azt ígérted, megsegítesz. Azt mondja a varjú, ne törődj te! Hamar hozatott 2 zsák búzát, 2 zsák lisztet. Azt mondta, ezzel te szegény ember a jövő esztendeig el leszel, de lásd, hogy nem akárkivel van dolgod. Adok neked még egy tyúkot is ajándék. Jó lesz, gondolta a szegény ember. Azt mondja a varjú, de ez nem egy akármilyen tyúk, te. Ez egy aranytojás tojó tyúk. Ez annyi aranyat tojik neked, amennyit csak akarsz. Ha ügyesen gazdálkodsz, akkor ezzel egy életre nem lesz gondod, annyi pénzed lesz. Na, megörvendett a szegény ember. Fogta, vette a zsák búzákat, vette a tyúkot a hón alá, megindult, 7 nap, 7 éjjel hazaért, megölelte a feleségét, bement a szobába, letette az asztalra az aranytojás tojó tyúkot. Na, azt nézték, hogy mi sül ki ebből. Nézi a szegény ember. Azt mondja, 24 karátos. Tényleg a nagy. Na, rohant vele egyből a bazárba, eladtam. Barátom, megcsináltatták a házat. Új bádogtető, bevakolva, kimeszelve. Jó szágok az istállóba, 2-szer akkora föld, béresek. Hát kezdett feltűnni a faluba mindenkinek, hogy milyen jól él. Az asszony hiába mondta, hogy te ember, soha nem mondd el senkinek, hogy honnan van ez a nagy gazdagság. Jó, addig hívták a cimborák, gyere a kocsmába, fizess már nekünk valamit, hát annyi pénzed van. Na, meghívta őket, ő is ott illogatott, azt kérdezik, hogy honnan ez a nagy gazdagság. Az olyan van az arany tojás tojó tyúkom, hát az nem gond. Annyit tojik, amennyit akarok, és így dobált egy ilyen nagy arany tojás. Na, másnap üzen a bíró, hogy küldené már át azt a tyúkot, hogy ő is hadd nézze meg, hogy tényleg létezik-e. Elküldte a tyúkot, várja 1 nap, 2 nap, 3 nap. Azt már mérgelődik magába, azt mondja az asszonynak, hogy te asszony, hát az nem macska, hogy hazamászol, hanem tyúk. Megyek, megnézem már, mi van vele. Megy a bíróhoz, azt mondja a bírónak, hogy bíró uram, jöttem a tyúkért. Milyen tyúkért? Hát az aranytojás tojó tyúkomért. Jaj, ne tréfálj már, aranytojás tojó tyúk, hát olyan nincs is. Hogy ne volna, én adtam kölcsön a minap. Nem adtál te kölcsön semmit. Na, addig barátom, hamar került egy deres. 25 törvényszolga megfogta, azt jó 25-öt rávágott a hátára egy olyan alkarvastagságú akácúságra. Alig bírt hazamenni. Na, telik-múlik az idő, fogyatkozik a nagy gazdagság. Addig barátom, hogy a ház még valahogy tartotta magát, de jószág megint nem volt az istállóban, s a földeken. Tudod, milyen esők voltak?
Barátom, olyan esők voltak, hogy ott, ha csónakod nem volt, te bajosan tudtál a boltba elmenni egy fél kiló kenyérig. Na, termés az semmi. Ott ülnek, búsulnak, tiszta sár, minden. Azt mondja egyszer az asszony, hallod-e te ember? Idén se lesz mit, megint megegyünk. Keresd meg a varjú. Jaj, hát nem lehet. Egyszer voltam már a varjúnál, még egyszer én nem járok a világ csúcsján. Na, addig mondott az asszony, fogta a szegény ember, földobta a tollat a levegőbe. Toll az megálltott, és elindult a levegőn keresztül. De most egy másik irányba indul. Ment az ember 7 nap, 7 éjjel. 7 pár bocskót, 7 pár divajből palástot elnyűjt. Tetejen nincs egyeken, kietlen pusztákon ment át. Csak a tollat követte. Ahogy megyeget, hát egy végtelen óceán partján odaér egy sokkal szebb kastélyhoz, mint ahol azelőtt volt. Ott 2 tigris állja az útján. Azt mondják, te, fehér fogú, fekete szemű embertia, te mit csinálsz errefele, ahol a madár se jár? Én követem azt a tollat. Na jó, akkor félreálltak a tigrisek. Ment tovább. Barátom, ott 2 ördög állt az útján. Azt mondták, te ember, te mit csinálsz erre? Elment a józan eszed, errefele jössz, ahol a madár se jár. Én csak ezt a tollat követem. Na egyből eltették a kardokat, bárdokat, ami náluk voltak. Megnyílt egy hatalmas ajtó, belépett egy gyönyörű szép palotába, ott egy hatalmas trónon, ott ült a varjú. Azt mondja, másodszor is eljöttél szegény ember hozzá. Azt mondja, a szegény ember lehajtott feje, hogy szégyeltem magamat, varjúkom, de nem volt mit tegyek. Olyan árvizek vannak mostanában nálunk. Semmi termés nem lesz. Éhen fogunk veszni megint. Na, azt mondja a varjú. Lásd, milyen jó szívem van, még egyszer segítek rajta. Adok neked egy zsák lisztet, egy zsák gabonát. Ez jövőig elég lesz. Ott. De azt mondja, te, tudod mit? Lásd, kivel van dolgod. Adok neked egy bográcsot is. De ez nem egy akármilyen bogrács. Ez egy olyan bogrács, hogyha ráütsz a fakanállal a szélére. Csak mondanod kell, hogy mit kívánsz. Így hányja magából. Bármit. Kell káposzta főzelé. Rapottunk. Még tovább adok. Na, fogja a szegény ember egyik zsák, másik zsák, bogrács a hóna alatt. Indul haza, megy, már hamarabb hazaért, annyira örvendett. Hazaért, megölelte a feleségét, lerakja a bográcsot az asztalra. Barátom, ezt kértek, azt kértek, kezdte hányni a bográcsot, roskodásig ették magukat. Mikor már nem bírtak, akkor szóltak a havereknek. Azok is éheztek. Jöttek át hosszú terített asztaloknál, barátom, mindenki evett, ivott. Egyszer gondol egyet a szegény ember, azt mondja, te asszony, mutassuk meg annak a pökhendi bírónak. Azért, mert aranytojás tojótyúkunk már nincsen, mert elvette. Attól mi még jól élünk. Jaj, ember, eszednél lég. Hát elveszi ezt a bográcsot is. Nem, már majd én arra ügyelek. Na, másnap üzentek a bírónak, hogy az egész pereputjával, a rokonaival, a barátaival, az üzletfeleivel, mindenkivel jöjjön el egy vacsorára oda a szegény emberhez. Meg is érkezett a kompánia, a falu széléig állt a sor. Alig került annyi tányért. Leültették, a haverok álltak a konyhába, hogy majd mit kell kivinni a bírónak. A szegény ember kezdte ütögetni a bográcsot. Olyan lakomát csináltak ott, hogy a király nem étkezik úgy.
egybesült vaddisznók voltak, citromkarikákkal a szájukba, fácánok tollastú fölékesítve, 4 emeletes esküvői torták pedig esküvő se volt. Barátom, minden, mi szemszájnak ingerázott, föl lett hordva. A bíró nem győzte nézni. Oda is szólt az egyik ilyen törvényszolgának, hogy eredj lesd meg, honnan van ezeknek ennyi minden? Abból a házból honnan hordják? Addig forgolódott az ott, hogy egy ilyen hátsó ablakon benézett a kamrába. Látja, hogy a szegény ember ott áll a bogrács mellett egy fapanállal. Kütögeti és mondja, hogy Rákóczi túrós, 4 tepsivel. Megint ütögeti a szalontüdő. Meg ilyen vajnik szalontüdő. Na, megy jelenti a bírónak, ezeknek egy olyan bográcsuk van, csak ütögetni kell, azt mondani. Bíró nem szólt semmit, megköszönte szépen a szíves vendéglátást, hazament. Másnap üzente az embernek, hogy ő is várja a barátait éppen vendégségbe, de sajnos kiukadt a bográcsa, adná-e kölcsön a szegény ember az ő bográcsát? Jaj, mondta az asszony, látod, mi lett ember? Add nem tud semmit, csak a bográcsot kéri kölcsön. Na, elküldte a bírónak. Vált 1 nap, 2 nap, 3 nap, azt mondja, de asszony, hát az bogrács, nem macska, hogy hazamájszon, elmegyek én utána. Na, megy a bíróhoz, azt mondja, hogy a bográcsát szeretné visszakérni. Hát hoztak ott mindent, barátom, régi rossz fazekakat, gonyhádi edény, labor, amit akarsz. Mindegy, nem az enyém. Addig a bíró azt mondta, egyik se kell. Nem. Na, hamar került egy deres, és egy jó 25-öt egy olyan alkarvastagságú akácfa húsánggal a hátán hamar lecsépeltek. Alig bírt hazamenni. Na barátom, a 3. esztendő az olyan szeles volt, először levitte a tetőről a bádogot, amelyik hagyják. De utána elkezdte fölhajtani a szántóföldnek a szélét, és úgy az egész vetést így föltépte róla és elvitte. Ott maradt a fő, csupaszon. Na búsult a szegény ember, azt mondja, édes Istenem, éhen fogunk itt veszni. Azt mondja a felesége, hallod-e? Menj el a varjú, én nem megyek. A harmadszor már tényleg, hát tiszta szégyen. Állandóan egy madártól kunyerálni. Na, addig mondott az asszony, belátta a szegény ember, más nem tudnak tenni. Földobta a levegő égbe a tollat. Az ott megáll, elindult egy 3. irány. Megyegetett barátom, 7 nap, 7 éjjel. Elkoptatok 7 bárkocskót, 7 pár bivajbőrt falástot. Teteje nincs egyeken, kietlen pusztálkodás, vándorol. Egyszer odaérkezik egy olyan palotához, tiszta gyémántkőből az egész. A bejáratánál 999 őrből. Olyan távol ültek, hát a közelében nem ment volna menni senki. Ő csak így állt a távolon. Az őrdők kérdezték, te mi áradva vagy itt ember? Hát elment a józan eszek. Én azt a tollat követem. Na jó, akkor menjél csak. Bemegy 7 ajtón keresztül, barátom, 999 sárkány. Tűzokádó versenyt játszottak. Itt egy tűz, ott egy tűz. Akkor meglátták a szegény embert, azt mondták, te Jézus Mária, elment a józan eszed. Hát ide bejön. Hamuvá ég szemben. Én azt a tollat követem. Látom, hogy csak egy köstölt az orvot, menjél hamar. Menj. Betaszította a hatalmas kaput. Egy olyan gyémánt trónterembe épült, tiszta faragott gyémánt trónon, ott ült a harcban. Na szegény ember, megint eljöttél. Már nem tudod hova mentegetőzni. Most jöttem utoljára. Mi van, te szegény ember? Megint koldusbotra jutottál. Te varjú, nem tudod elképzelni nálunk milyen viharok vannak. Így szedik föl a szántóföldről a vetést. Éjjel fogunk veszni a feleségemmel együtt, meg a falu is. Azt mondja a varjú, na jó, most utoljára. Segítek rajtad, hallod-e te szegény ember? Itt van egy zsák búza, egy zsák liszt. Ezzel jövő esztendőig megleszek. Ha nem, most már adok a kezedbe valami egyebet, ésszel gazdálkodj vele! Nem tudom a másikakkal mit szedték.
fogta, adott neki egy tököt. Egy ilyen kanadai sütőtök formol. Azt mondja, de figyelj ide te! Ez nem akármilyen tök. Ez egy olyan tök, hogy ebben egy lovas huszár regiment lakik. És ha te ezeknek azt mondod, hogy a kardokat előszedni, ellenfele aprintani, azok barátom ott miszlikbe vágnak mindenki. Aztán amikor már mindenkit levágtak, akkor azt kell mondani, hely huszárok! A kardokat eltenni, tökbe vissza bebújni. Megjegyezted? Na, meg. Na, elindult az a szegény ember, most már olyan gyorsan szaporázta, hogy 3 nap alatt hazaért. Beért a falujába, de már nem is ment hazafele, hanem egyenesen a bíró udvarába ment. Megáll a bíró kapujánál, kiabál, mert csöngő nem volt. Bíró uram, jöjjön ki! Kijön a bíró, azt mondja, mit akarsz itt te? Itt hagyta magánál a múltkor egy tyúkot, meg egy bográcsot. Nagy szükségem volna rájuk. A bíró olyan paprikavörös lett. Mit képzel ez az ember? Ha még ezek után van képe, ide jönni. Na, egyből szólt a törvényszolgáknak. Ott egy 20-30 törvényszolga megindult az ember fele. Az ember megrázta a tököt, azt mondta, a kardokat előszedni, ellenséget aprítani. Már emiatt a bíró miatt, mert nem volt egy olyan nagy természet. Látták, hogy ez valaki. Hadserege van, bárkinek parancsolhat. Abban a helyben megválasztották őt bírónak. Fejébe a bográccsal, hóna alatt a tyúkkal, másik hóna alatt a tökkel indult haza a feleségéhez, és mögötte a nagyvidám, egész falusi név.